Hello! Találkoztunk már ropogtatás közben? Talán már ismersz minket az első upcycling sikerünkről, a csodálatosan ropogós krékerről, amit a sörgyártásból megmaradt törkölyből készítettünk. A támogatásotokkal eljutottunk a szupermarketek polcaira, Magyarországon, Csehországban, Ausztriában és még Németországban is, most pedig hoztunk valamit, ami ugyan nem ropog, de sokkal izgalmasabb. Az ivóvíz szemléletet viszont nem csak ropogtatni lehet. Nagyon fontos, hogy lépésről lépésre belecsempészünk minden étkezésünkbe. Az elmúlt egy évben több százatokkal kísérleteztünk, hogy mi legyen a következő finomság, amit elkészíthetünk nektek jobbnál jobb, upcycled alapanyagokból. Képzelj el egy olyan instant kását, ami növényi alapú, ami természetes fehérjében gazdag, ami színes, finom, tápláló, amiben nincsen sem adalékanyag, sem aroma, sem tartósítószer, ami olyan összetevőkből készül, amiknek korábban az élelmiszeripar még mellékszerepet sem osztott, amiknek az elkészítéséhez nem kell semmi más, csak egy tál, forró víz és néhány perc. A legjobb ötletek akkor születnek, amikor összefogunk. A Second Taste, a Grappoila és a Treat csapatával hónapokon át kísérleteztünk, kóstoltattunk, jókat nevettünk és közben okultunk. 4 izgalmas kását hoztunk nektek, változatos ízekkel és alapanyagokkal, amik túl jók ahhoz, hogy kárba vesszenek. Olyan alapanyagokkal dolgozunk, amelyeket más gyártók nem tudnak vagy nem akarnak hasznosítani. Mi viszont igyekszünk példát mutatni, hiszen ezek sokkal értékesebbek annál, mint hogy kidobjuk őket. A receptek már megvannak, az eredmény kanalazható, most jössz te. Startnext kampányunk támogatásával hozzájárulsz ahhoz is, hogy karácsony előtt már 5 országban keverhessék az upcycled kásákat. Jutalmat természetesen nem marad el. Válaszd ki a számodra a legszimpatikusabbakat a csomagok közül, amiket úgy állítottunk össze, hogy a kezdő kóstolóktól a saját márkáról álmodozókig mindenki találjon kanalára valót. Kóstolj bele velünk az upcycled finomságok világába!